Na, üdvözlök mindenkit! Újra itt vagyunk. Csak volt egy kis kimaradás. Miért égnek a mobok? Ja, bocsi. Ja. Hát az aranyom volt eső. Na. Creeper? Oh. Ne sétáld a creeper! Fuss! Üsd le! Fussunk hátra! És most, bement a verembe. Ne! Istenem! No problem. Vigyázz mögötted a creeper! Ember! Itt van még egy! Fussunk! Oh. Megölöm. Na, oké, csontunk van. Persze, szedünk. Sapling. Jó, van 4. Itt egy sapling, meg egy creeper is. Meg ott van egy csomó. De köcsög! Most muszáj volt megölni. Ne estél. Ha nem, megöltél. De ne szedd fel a cuccom. Júj. Itt vannak a cuccaid. Hát nem vettem föl. Zombi húst, azt tegyünk? Hát adottak olyank. Itt van egy csomó csont. Na akkor... Most már mire ezt kiegyenesítsük? Hát jó van most ez legyen a legkisebb gondunk. Na akkor... A fát olyan helyre kéne, ahol nem robbantja ki semmi. Ja! Abba a fekete billetben. Na, vágjuk a fát. Na. Na. Bocsánat, ha hallottatok valamit. Jaj. Van szigetet szobok el ide. Na. Nem kezdjük el építeni a házat. Mit csinált? Mi? Milyen ház? Minek ház? Nem tudom. Nem kell ide még ház. Ja. Mondja, berakom X-ray-t. Egyből, ami nincs is X-ray-em. Meg modolni nem fogok. Akkor ide is ültetünk Ott egy szépen. creeper. Alma! Van almánk. Szeplinget szedtél fel itt? Még egy alma. Osztozunk? Aha. Kérsz egy almát? Gyere. Hol vagy? Ja. Kinőtt már a fa? Ja nem. Ez... Itt van egy szepling. Ember, de mindegy. Hogy itt úgyis van egy sík terület, itt rakunk fát vagy valamit. Most mit kell nekünk keresnünk? Azt mondod, hogy egy külön gömb a Nether. Így van. De hát Obsidian majd ráér. Hát jó, de hát ez most... Mindegy. Felszín is kéne. Most van elég fa. Az egyszer biztos. Hogy craftolj felszék, mert nekem már van. Ja, akkor jó. De kövem nincs. Nekem van. Már nekem is. Itt a dia. Felszettél a diám? Van nálad dia? Nincs. Akkor eltűnt a dia. Megkeresem. Hol haltam meg? Várj. Azt. Jó meredek. Szóval eltűnt a dia, mi? Hát. Azt keresem. Itt van a creeper kirobbant, egy zombi hús. Nem tudom, akkor én most megcsinálom a chestet. Jó. Építek felszínileg kis
kunyhót. Na hát ez most nem videó. Random. Csendes. Ja, nem az, hogy csendes. Nem tudjuk kommentálni, mit kommentáljunk, hogy és lerakjuk a blokkot, és... Ezen mit kommentáljunk. Fából is már van elég, azt látom. Na, szóval, Alma! hát jó, nekem van egy. Nem kell. Hát jó neked. Mindegy, akkor én is majd megeszek egy almát, majd, most nem kell. Hát azon gondolkozok, hogy most itt végig azon gondolkozok, hogy milyen intrót csináljak. Nem tudom. Ott felhúzom a cuccokat, jó? Ja, hogy ebben volt egy csomó vas ebbe a kemencébe. Aha, de azt lehet szíves hagyd meg. Jó, berakom a chestbe, jó? Na, amúgy most tele van minden fával, mindegy. És még mindig. Jaj. Akkor pakoljunk ide be. Csinálok kis padlót már, ne legyen ilyen putri házunk. Ez kemény. Ja, én már értem, miért van itt fűblokk, mert úgy építettem az előbb rá ezt a kis földet. Akkor nem mindegy, hát vége ennek a résznek, találkozunk a következő részben. Szia!